Kezében az idő, a
Jó reggelt mindenkinek! Good morning, everyone! De nem tudom ki, hogy érzi magát, de ez a két dal, ez ott volt, nem? I don't know how you're feeling, but these two songs were really awesome. Amen. Kicsit furcsa volt úgy énekelni, hogy mi úgy jelszónk is voltam. It's really hard to sing, and I got very emotional in my throat. I'm not sure. I still feel this way. Túl teszem magam dolgokon. I'll probably get over it. Én Nagy Sándor vagyok. My name is Sanyi. Ha valaki nem ismerne, If you don't know me, akkor nagyon szívesen segítek. Az elmúlt néhány hónapban last few months, this is how lehet, hogy ilyen képen láttam, és lehet, hogy te is ugye ezt az arcodat mutattad. Maybe that's the face you showed last week. Nagyon furcsa volt találkozni másokkal, vannak, akik megint nőttek, néhányan szélességben nőttünk. Nem tudom, hogy ki van ezzel, igen, van, aki a haját növesztette meg. Mindenki növesztett valamit. De most azért vagyunk itt, hogy lelkileg nőjünk. Ez egy különleges alkalom mindenképpen, ilyen régóta nem találkoztunk ezt. It's a very special time. It's been so long we haven't met together. Olyan, mint egy különleges Isten tisztelet. It is a very special service because of that. Köszöntöm azokat is, akik nincsenek itt velünk. I also want to say hi to those and welcome those that are not here with us, that are on Facebook. Akik a Facebookon követnek minket, és nagyon-nagyon hálásak vagyunk, hogy csatlakoztak. És üdvözöljük őket, szóval üdvözöljük őket egy nagy hallelujával. So we want to be very grateful for all of you that are watching on Facebook and you couldn't be here today, but we want to also welcome you all together with a big hallelujah. Egy, kettő, három. Hallelujah! Oké, ez is jó hangzik. Szóval egy idézettel készültem itt az üdvözlésre, és ez egy nagyon furcsa
üdvözlés lesz, mert ez ilyen 4-1-ben lesz. I have a little Bible scripture that I want to encourage you guys with. It will be a little bit of a weird welcome because it will be 4 things in one. Lesz benne üdvözlés, amit már úgy elkezdtem, tehát ennél nehezebben már nem tudom. You will be welcome, which I already started. Lesz adományozásunk. We will also have a contribution. 2 félés. 2 types actually. A szegénysegítésre. One for the benevolence. És egyébként az Istennek adott adományozás. And the other one is the contribution we give to God. És lesz néhány bejelentés is menet közben. And there will be a few announcements along. Szóval, hogyha egy kicsit összezavartak érzed a dolgot, if it gets you mixed up, akkor ez teljesen normális. That's completely normal. Hogyha zavarva érzed magad az Isten tisztelet alatt is, az is normális. If you get confused during the church service, that might be normal too. Igen, online lesz majd a prédikáció. The sermon will be online. Nem mindenki van itt. Not everybody is here. Távol ülünk egymástól. We're sitting Van, aki megölel. Some distance apart. Some people give you a hug. Van, aki öklöst ad. Some give you a Van, fist aki bump. így a lábával üdvözöl. Van, aki sehogy sem, mert ettől az egész dologtól. Somebody just goes like, hi, because they keep the distance. Ez most a normális. That's normal now. Gyerünk, Sanyi! Szóval, Davaj, Sanyi! az idézetet, 133. Zsoltár. Hosszú Zsoltár. Let's read our scripture, Psalm 133. It's a long psalm. 3 vers. It's all, yeah. Zarándok ének Dávidnak. Ó, mi szép és mi gyönyörűséges, ha testvérek egyetértésben élnek. Olyan ez, mint a drága olaj a fejről lecsordul a szakára, Áron szakállára, amely leér költöse galériára. Olyan, mint a Hermon harmata, amely leszáll a Sion hegyére, csak oda küld az Úr áldást és életet mindenki. Song of Ascents of David. How good and pleasant it is when brothers live together in unity. It is like precious oil poured on the head, running down on the beard, running down on Aaron's beard, down upon the collar of his robes. It is as the dew of Hermon were falling on Mount Zion. For there the Lord bestows his blessing, even life forever. Szóval nyilván szakrális okai vannak annak, hogy ez az olaj lecsordulva Áron szakállára, a köntösére, ez egy jó dolog. There's sacred reasons for why this oil being poured over your beard on your robe is actually a good thing. Ugye ennek a házi asszonyok annyira nem örül. I'm sure that the housewife wouldn't be very happy about that right now. A mosószer reklámok még erről szólnak. And all the detergent advertisements about it, we'll take care of everything. De ami a lényeg, az utolsó mondat. The point is the last sentence. Csak oda küld az Úr áldást és életet mindenkor. For there the Lord bestows the blessing, even life forever. Szerintem ezen a mai reggelen ez nagyon érezhető itt. I could really feel this unity here this morning. Én érzem az áldást. I feel the blessing. Én érzem, hogy ének. I feel alive. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele. I don't know how you feeling. Szóval arra bíztatlak, hogy amikor most itt ülsz az Isten tisztelet alatt, akkor legyen ez a hála benned, és érezd az életet. I want to encourage you that as you partake in the service, let your hearts be filled with gratitude, and let your experience be filled with life, and enjoy being here in the service. Amen. És fogunk most imádkozni az Isten tiszteletére, és néhány dolog él még. Now we're going to have a prayer for the service and a few other things as well. Nágyak állapotosságáért, hogy az minden rendben van, és minden rendben történjen. For not just pregnancy and hopefully soon delivery, that everything will go well with that. Ha már a terhességeknél tartunk, akkor Diának a terhességénél is. And as we're talking about the pregnancies, Dia is also pregnant. Ő veszélyeztetett terhes, tehát hogy she has a risky pregnancy. De minden rendben van vele. Everything is fine right now. És imádkozunk egy tragédiának a leggyorsabb és legkíméletesebb megoldódásáért, kimeneteléért. We're going to also pray for a resolution to a tragedy. Mint ahogy tudjátok, a héten Beirutban volt egy óriási robbanás. There was a huge explosion this week in Beirut. Rengeteg halottal eltűnt el. A lot of people are dead, unfortunately. A lot of people are still missing. És körülbelül 300 000 ember, aki hajléktalan él. And there's about 300,000 people that have become homeless. Fogunk értük is imádkozni. We will be praying for that as well. Hogy Isten legyen velük és segítség. That God will be with them and protect them and support them. Imádkozzunk. Let's pray. Drága Istenünk, végtelenül hálásak vagyunk neked azért, hogy Almighty God, we are so
itt lehetünk, that we can be here this morning, hogy együtt dicsőíthetünk téged, that we can worship you together, és ezt a testvériséget már fizikailag is megtapasztalhatjuk. and even we can experience the brotherhood physically. Nincs elszokható dolog a világon. There's nothing like this. Semmi. in the world. Nothing. Semmi. Really. Istenem, és nagyon hálásak vagyunk neked azért, hogy toleránsak tudunk egymással lenni a fizikai kontaktusokban. And we are so grateful that we can actually learn and provide tolerance and respect for one another in our physical contact. És védekezni tudunk minden olyan módon, ami lehetséges, fertőtlenítőszerekkel, a távolságtartással is. And we pray that we can actually keep each other and everyone safe with all the disinfectants and the distance and masks and all those things. És azért is hálásak vagyunk neked, hogy megóvtál minket, Atyánk, ez alatt az idő alatt, és kérjük, hogy óvd meg minket, Atyánk. Ha játék megüljük a betegségen, akkor se legyen komoly következmény is. We also want to thank you for providing shelter from the sickness for us so far, and we also pray that you continue to do that, and even those that might get sick amongst us, help it to not be severe and to recover quicker. Imádkozunk az áldott állapotban lévőkért, We're praying for all those who are expecting, és imádkozunk Nádjáért, Diáért, praying for Nadia and Dia, hogy minden rendben legyen velük, Atyánk, a baba egészségesen megszülessen. that it would go well with the pregnancy and the babies would come to this world healthy, És ők is egészségben tudják átvészelni ezt az időt. and the mothers would be also kept healthy during delivery, És tudjuk őket majd üdvözölni a családunkba is. and to welcome them back into the family. És a nehézségekért is imádkozunk, Atyánk. We also pray for the hardships. Libanon, Beirut katasztrófáját, Istenünk. We're praying for the Beirut explosion and the catastrophe in Lebanon. Imádkozunk azért, hogy vedd el a fájdalmakat, vedd el a bánatot, vedd el a gyászt, és légy a szenvedőkkel, Istenünk. We pray that you would be with all those that are mourning, be with them in their grief and their suffering. És segíts nekünk, hogy kitaláljuk azt, hogy milyen módon tudunk esetleg mi segíteni az imánunkon kívül. Help us to figure out how we can actually help besides praying for them regularly. Az ottani gyülekezetért, vagy az ottani Pray for this keresztényeket. congregation and the Christians there. Nagyon hálásak vagyunk neked azért, hogy megáldasz minket, és We're grateful that you bless us in Jesus' name. Szóval, mint ahogy mondtam, most az adományozások jönnek, és Now we're going to do the contributions. ez ilyen 2 az 1-ben lesz. It's a 2-in-1. És az idézet, amit hoztam, az egy nagyon egyszerű idézet. And I have a very simple scripture that I brought you És guys. szerintem nagyon sokan ismeritek is. You probably know this. Márk 14-ben, Mark 14. mégpedig a 3-astól fogjuk elolvasni. I'm going to read from verse 3. Egy nagyon ismert történet. A very known scripture. Egy olyan eseményről és egy olyan nőről szól, It's about an event and a woman akiről Jézus azt ígérte, that Jesus actually promises hogy mindig emlékezni fognak rá. that she will be remembered always. Na most ez megvalósult, mert mi még mindig emlékszünk. So this actually came to be fulfilled because we still remember her. Olvassuk az idézetet 3-astól. Let's read verse 3. Amikor Betániában a leprás Simon házában volt és asztalhoz telepedett, oda ment egy asszony, akinél valódi és drága náduskenet volt. Egy alabástron tartóban, ezt az alabástron tartót feltörte és ráöltötte a kenetet Jézus sejére. While he was in Bethany, reclining at a table in the home of a man known as Simon the leper, a woman came in an alabaster jar of very expensive perfume made of pure nard. She broke the jar and poured the perfume on his head. Egyesek bosszankodtak magukban. Mire való ennek a kenetnek a pazarlása? Hiszen el lehetett volna ezt adni több mint 300 dénárért, és a pénzt a szegényeknek szétosztani. Some of those present were saying indignantly to one another, "Why is this waste of perfume? It could have been sold for more than a year's wages and the money given to the poor." És megharagudtak az asszonyra, de Jézus ezt mondta, hagyjátok őt, miért bántjátok? And they rebuked her harshly. "Leave her alone," Jesus said. "Why are you bothering her?" Hiszen jót tett velem, mert a szegények mindig veletek vannak, és amikor csak akartok, jót tehetek vele. She has done a beautiful thing to me. The poor you will always have with you and you can help them anytime you want. Maradjunk ennél a részén, és a mondat nem fejeződik be, csak az már egy másik dologra tartozik. Let's stay at this part. The thought is not finished here in the scripture, but it goes on to other things. Ki tudja megmondani, hogy körülbelül ennek a náduskenetnek az ára mennyi most ezüstben? Who could tell me how much
believe this alabaster jar of perfume cost Bocsánat, én kiszámoltam, hogy in nem silver. I've actually Akkor calculated. satszoljuk meg nagyjából. Let's Ez try egy to guess. nagyon drága parfüm. Euróba? Lehet euróba, lehet dollárba, You can do that in euro, $2, lehet forintba. forint. 1 millió forint. Igen? 1 million. 5 millió. 5 million. 5,5 millió. 5.5. 1 millió rubel. Egy millió rubel. Így tudja, az mennyit jelent. Oké. Who knows how much that is? 500 millió. 500 million. Na, akkor visszatérünk a Földre. Let's get back to Én reality. kiszámoltam, hogy ez nagyjából 300 000 forint. It's probably about 300,000 forints. Ez egy kis parfüm. It's a small perfume. Nagyon drága alapáskontartó van, The alabaster jar is very expensive, de valójában ez akkoriban egy hajadonlánynak a teljes vagyona. but in those days that was the entire wealth of a single woman. És azt mondják, hogy ez igazából az esküvőjére volt félretéve, hogy majd akkor megkeni magát, hogy illatos. And usually this is put away for their wedding day, so they can adorn themselves with this perfume for their husband. És ezt az egészet rákenni Jézusra. This woman decides to pour this whole thing on Jesus. És hát ugye jön a srácoknak a meglátásai véleménye, ugye Júdásról jön az egész történet, hogy miért nem adtuk el ezt a dolgot, és akkor szétosztottuk volna a szegényeknek. So the story is starting and all the apostles are communicating their opinions, starting with Judas, or why we didn't sell this and gave the money to the poor. Tudjuk, hogy az ő össze valójában nem azon járt, hogy eloszta a szegényeknek, hanem hogy elvegyen belőle és magára kölcsön. We actually know that he wasn't thinking about the poor, he actually was thinking about getting a part of the money schemed off. De a szociális érzékenység szétterjedt a lakásban, But here all of a sudden everybody was very socially sensitive. és mindenki megharagudott erre a nőre. And everybody got upset about this woman. És Jézus odaszól neki, hogy de miért csináljátok ezt? And Jesus tells them, why are you doing this to her? És azt mondja, hogy jót tett vele. He says, she's done a beautiful thing to me. És egy magyarázatot is ad neki, And then it gives them an explanation. hogy a szegények mindig veletek lesznek. The poor you will always have. És miért lesznek veletek? And why will you be the poor will be with you? Hogy bármikor jót tegyetek velük. So you can do good to them anytime. Tehát most, amikor adjuk az adományozást, So now that when we give our contribution, pontosan ezt tudjuk tenni. that's exactly what we can do. Nem kell felháborodnunk, hogy kinek mennyi pénze van és ki mire költi azt. We don't have to get upset about who has what kind of money and what they're spending their money on. Szerintem mindenki tudna valami olyan történetet mesélni, hogy mekkora pénzeket költenek. Nem megyünk el. We all can tell stories about people spending this money, this wealth, and that wealth on things that you don't agree with. We're not going to get into that. De most, amit tudsz majd adni, és a szegényeknek szeretnél adni, azt meg tudod tenni. But what you can give now, and you can give to the poor, you actually can do that. És ugye két célcsoportunk van ezzel az adományozással. We have actually two contributions, two groups of people that we're Az egyházon belül szükséget szenvedők. people that are in need within the congregation. Bármilyen furcsa is vannak közöttünk szükséget szenvedők. Maybe it's strange, but we do have people in the congregation that are in need. És általában ők azok, akik a leghalkabbak erre. They usually are not very vocal about their needs, actually. Isten áldja őket. God bless them. És van egy másik célcsoport, And we have another group, az egyházon kívüli szükségletek, people outside of the church. amik akár sokkal szenvedőbbek tudnak Maybe some lenni, of those are even more striking. és sokkal közelebb érezzük magunkat. Maybe they move us more Mert akár a emotionally. bőrönkön tapasztalunk. Maybe we feel that more. És ezért fogunk majd imádkozni. De folytassuk az egészet. But let's continue to read the scripture. Megtette, amit tőle telt, előre megkelte a testemet a temetésemmel. Bizony mondom néktek, hogy az egész világon bárhol hirdették majd az evangéliumot, amit ez az asszony tett, azt is elmondják az ő emlékezetére. She did what she could. She poured perfume on my body beforehand to prepare for my burial. I tell you the truth, wherever the gospel is preached throughout the world, what she has done will also be told in memory of her. Miért is kente meg ez a nő? Mert az okokra vagyunk kíváncsiak. Miért csinálta ez a nő? So why did this woman pour the perfume on Jesus? We want to know the reasons, the motivation. Ebben az időszakban a nábus kenetnek volt szakrális jelentősége is. Vallási jelentősége. This perfume had a religious meaning as well. Az egyiptomi időkben ezzel kenték meg a fáraó testét, amikor eltemették őket. In the times of the pharaohs in Egypt, they were embalmed with these. Ez a halál és újraszületés illata volt. This was the smell of rebirth, death and rebirth. És
Erről szólt a történet. That's what this story was about. Tudatosan vagy tudattalanul ez a nő megkente Jézus testét. Consciously or subconsciously, this woman actually embalmed Jesus' És body felkészítette őt a halálra. and prepared him for the death. És pont erre emlékezett. And that's what we remember. Semmi köze nem volt ahhoz, hogy ő most ezt az értéket önmagára fordítsa, hogy nézzétek, én milyen hithű vagyok, meg mennyire imádom Jézust, mert én ezt nem önmagáról szól. So this story was not about the woman. It wasn't about her giving this perfume up to show off, look how much I can give to Jesus, look how great of a disciple I am. This was not about her, this was about Jesus. Nem Jézus teljesítményének szól. It wasn't also to Jesus' performance. Nem a közösségnek szól. It wasn't for the community. Hanem ennek a nőnek és Jézussal való kapcsolatáról. This was about this woman's relationship with Jesus. Valamit adni akart neki, ami a legdrágább. She wanted to give something that is the most valuable to her that she can give him. Ez volt minden. That was all she had. És most, amikor adományozni fogunk, And now when we give our contribution, emlékezzünk arra, hogy az adományozás az Istennek szól. let's remember that giving our money to God is between us and God. Nem terembérletre adjuk össze. We don't just get our money to rent this room, Bár arra is használjuk. although we use some of that money to rent this room. Nem az alkalmazottak fizetésére. We're not taking money up to pay the employees, Már erre is használjuk. although we do use that for that as well. Nem a programok finanszírozására. We're not collecting money to finance programs, Erre is jön belőle. although what we give actually do finance programs. Nem a fizikai megvalósulásokra. It's not about all the physical things that we do. hanem azért, mert Istennek akarunk valamit adni vissza. It's about giving to God, giving back to God from what we got from Him. Ami talán nekünk a legdrágább. Maybe something that actually is really or mostly valuable to us. Kiszámoltam, mi 25 éve vagyunk itt az egyházban. I actually did another accounting. I've been here in the church for 25 years. És adományozunk. And we've been giving contributions És for that. ez alatt a 25 év alatt During this 25 years, 10.000 forinttal számolom. if I just give 10,000 forints, Ennél többet adunk, de we lényegtelen. do give more, but let's just say we give 10,000 forints, Ez 3 millió forint. that's already adds up to 3 million forints. Megkérdezheti valaki, hogy te normális? Somebody could ask me, are you normal? Nem. No, I'm not. Nem vagyunk normálisak. We're not normal. A világ azt gondolja, hogy ez a normális, amit ők csinálnak. This world thinks the way they handle money is what's normal. Még erről abban hiszünk, hogy az, amit a Biblia tanít, az a normális. What we believe is that the Bible teaches what's normal. Úgyhogy most, amikor adományozni fogunk So when we give our contribution Istennek, to God, semmi más nem fogunk csinálni, we're not going to do anything. csak gondolkodás nélkül követjük Isten parancsot. We're just going to obey what God is commanding us to do. És amikor adunk, And when we give, van lehetőségünk oda menni és beletenni a pénzünket, we're actually going to be able to go up to that box and put our money in. akkor rá is tudjuk szánni a pénzt Istenre, hogy a legjobb helyre fogja hasznosítani. We can say a prayer putting money in, may God use this money the best that He wants to use. Így van. A szegénysegítésnek, adományozásnak és az egyházi adományozásnak külön doboz lesz, oda tudtok menni. We have two separate collections and two boxes. One for the benevolence contribution, where we donate to the poor and the needy, and the other one is for the church, and you can go up to those. És tudjuk, hogy nagyon sokan az adományozásunkat online úton végezzük. Many of us have been giving online. Azt is tudja Isten, hogy megérkezik. God also knows that money arrived. Imádkozunk együtt a So we're going to pray for the contribution és mind a kettőre. for both of them. Szóval, drága Istenünk, végtelenül hálásak vagyunk neked azért, hogy emlékeztetőjel adtad nekünk ezt a történetet. Thank you, God. We're so grateful that you have gave us this story as a means of remembering. Köszönjük ezt a nőt, aki mindenit odaadta, a vagyonát, a legértékesebb dolgát Jézusnak. Thank you for this woman who gave everything she had, the most important, the most valuable thing she had to Jesus. Köszönjük azt a tanítást, amit Jézus ekkor tett, hogy a szegények mindig velünk lesznek. Thank you for the teaching that Jesus told us about the poor always being with us. Mindig lesz lehetőségünk jót tenni velük. There will be always an opportunity to do good. És mindig lesz lehetőségünk arra, hogy észrevegyük azt, hogy hova kell adnunk a pénzt. And we'll have an opportunity to notice the needs that we can meet with our money. Kérlek, adj nekünk bölcsességet ehhez, Give us wisdom és örömteli szívet az and adományhoz. a joyful heart for giving. Köszönjük neked azt, hogy itt lehet a gyülekezetünk,
Thank you for the opportunity that our congregation can meet here. Összejöhetünk, alkalmazhatunk lelkészeket, lehetnek különböző programjaink. Thank you that we can employ ministers and we can have different programs. De végső soron az adományozással azt szeretném megköszönni neked, hogy megváltottál minket és kiszabadítottál minket a bűnfogságból. But eventually we want to thank you for God, and this is what we're going to show our gratitude with our contribution, is that you saved us from the prison of sin. És nem tudjuk, hogy nem tudunk annyit adni, amennyit ezért. We know we're never going to be able to give as much as that is worth to us. De amit most adunk, az fogadjuk a szépen Isten. But what we give you, please take it with pleasure. In your son's name. Köszönjük, Sanyi. Álljunk hogy Nélkül
Sziasztok! Hi. Király titeket újra élőben látni. It's so awesome to see you again in live. Amen. Szeretném ma megosztani veletek a történeteket. I'd like to share my story with you today Azzal kapcsolatosan, hogy hogyan is ismerkedtem meg Istennel, regarding how I got to know God. hogyan ismertem meg közelebbről Jézust, I got to know Jesus from closer, illetve hogyan lettem tanítva. and how I became his disciple. Amen. Gyerekkoromban anyumék szabad kezet adtak a hitellel kapcsolatosan. During my childhood, my parents gave me a free choice regarding my faith. Ezért eléggé lazán ugráltam egyik hitről a másikra. I was very easily jumping from one faith to the next. Ennek ellenére a református szertartásokat a családban betartottuk, In the midst of all this, we did follow some of the Reformed Christian habits or customs in the family. emiatt 14 évesen konfirmáltam. So when I was 14, I did confirm in my faith. Ekkor volt egy rövid időszak, amikor foglalkoztam a kereszténységgel, At that time, there was a short period when I actually did get involved with Christianity, de ez a felületes hit olyan hamar elment, mint amilyen hamar jött. but this superficial faith came as fast as it went as fast as it came. Eltelt egy év, és még valamennyi, After about a year or so, és az egyik nyári napon one summer day, anyum felhív, a mother gives me a call hogy meghalt az egyik osztálytársam. and tells me about one of my classmates' death. Szénmonoxid mérgezésben halt meg az a társával. He died in his flat due to carbon monoxide poisoning. Ez az osztályunknak és az iskolában hatalmas nagy fájdalom volt. That was an incredible tragedy for us, the whole class, and the whole school. Ezért az iskolán Because of that, our school létrehozott egy díjat actually created a prize, an award, az osztálytársak tiszteletére, commemorating our classmate. mely annak a diáknak szólt, That was actually for the student aki a legjobban színészkedett abban a tanítán. who did the best acting in drama that year. A nyertes ingyenesen elmehetett egy keresztény táborba. The person who got this award got a free ride to a Christian camp. Actually, Én nyertem meg a díjat, I won the award the next year, Amen. és el is mentem a táborba. and I did go to this Christian camp. Amen. Az a tábor egy végtelenül különleges tapasztalat volt a számomra. That camp gave me an incredible experience. A közösség nagyon szerető és befogadó volt, The community was very loving and accepting, és ők bátorítottak és vettek rá arra, hogy végre kezdjen elolvasni a Bibliát. they were the ones that encouraged me and got me to finally start reading the Bible. Sőt, a tábor végén nekem is elvégeztem a Bibliát. Even more, at the end of the camp, they gave me the award. They gifted me a Bible. Abban a táborban éreztem Isten szeretetét és jelenlétét először. That was the first time in that camp that I felt God's presence and love the first time in my life. Ugyanakkor úgy érzem, hogy ekkor kezdte Isten látványosan meglátogatni a szívem. I actually see that this is the time when God really started to work on my heart, to soften my heart. Tábor után úgy döntöttem, hogy jobban meg szeretnék ismerkedni a kereszténységgel. After the camp, I decided I'm gonna get to know this Christianity better. Olvasgattam a Bibliából, I read some parts from the Bible. még hébe-hóba elmondogattam egy imát, From time to time, I said a prayer. de úgy éreztem, hogy ez még nem alakított ki egy elsőséges kapcsolatot Istennel. But I felt this was not enough to really have a deep and meaningful relationship with God. Közben Orsós Gyuri lett a vallástanárunk a suliban, In the midst of all this, Boti became our faith teacher at our school. aki teljesen egyedi módon tanított, We had very unique way of teaching, és akinek az órái nagyon megfogták a figyelmemet. and whose classes actually really got my attention. Egy picivel jobban megértettem azt, hogy mit jelent kereszténynek lenni. I actually understood a little more about what it means to be a Christian. Ugyanakkor többször is jelezte azt, Many times he actually expressed hogy létezik olyan gyülekezet,
ennek tagjai teljesen Isten tanítása szerint, a Biblia szerint élik az életüket. That there is a congregation where the members of the congregation are actually really completely devoted to the Bible's teaching. És azt is elmondta, hogy ennek a gyülekezetnek a tagja. And he also shared that he goes to that church. Ha jól emlékszem, meg is hívott egy pár istentiszteletre Bukaresten. If I remember, he actually invited me to a couple of church services back in Bucharest. De valamiért sosem mentem el. For some reason, I never attended. Hogy pontosan miért volt ez, nem tudom. Why that was, I don't completely know. De nekem az a sejtésem, hogy még nem voltam elég érett és nyitott ahhoz, hogy ezt megtérjem. But I think I might not have been open and mature enough to actually go. A szívem ugyan kezdett lágyulni, my heart started to soften up. De Isten igéje, mint a vetőmag, még mindig sziklává esett. But God's word, as the seed, still fell on rocky soil. Eltelt egy pár év, a couple of years went by, melyben egy alig létező kapcsolatban voltam Istennel. Where I had this barely existing relationship with God. De ő folyamatosan formálta a szívem, csak én akkoriban ezt nem vettem észre. But he continued to work on my heart, I just didn't notice. Eljöttem Budapestre, hogy itt tanuljak. I moved to Budapest to study here. És 2019 egyik őszi éjszakáján megérett bennem, and one of the fall nights of 2019, hogy most már tényleg meg szeretném ismerni Istent. This thought came to my mind that I really want to get to know God. Amen. Bármibe is kerül. Whatever it takes. Úgyhogy este, that night, mielőtt lefeküdtem volna, before I went to bed, elmondtam a rutinumámat, I said my routine prayer, és belefoglaltam azt a kérést is Isten iránt. But I also included this request to God. Hogy mutassa meg, hogyan is ismerhetem meg. God, show me how I can know you. Erre másnap rám írt Gyuri. Next day, Judy texts me. Hogy jön Budapestre, és nem is szeretnék találkozni vele. And he's coming to Budapest, and do I have time to meet him? Az üzengetés úgy alakult, hogy végül Gyuri meghívott egy vasárnapi istentiszteletre. As we continued to chat, he ended up inviting me to a Sunday service. Na most, ezelőtt egy nappal imádkoztam azért, hogy ismerhessem meg jobban Istent. Just the day before, I prayed that I would be able to get to know God better. Szerintem bolond lettem volna, ha nem mentem volna. I think I'd be foolish not to go. Szóval elmentem, So I went. és el voltam ragadtatva az emberek emberfölötti energiáján. I was really amazed by the people's energy level that was superhuman. A jó hangulatán, The great atmosphere, és a szeretetén. and the love that I felt. Gyuri bemutatott, akinek csak tudok. Really introduced me to pretty much everyone, Beleértve Szabad Petit is, including Sabapati, akivel hamarosan el is kezdtünk tanulmányozni a Bibliát. with whom we started actually studying the Bible right soon after. Később TJ és Benny is becsatlakoztak a buliba, Soon, TJ and Benny also joined in the party. így négyen tanulmányoztunk. So this is the four of us studying the Bible. Annyira megtetszett nekem az, What I really liked, hogy végre értem azt, amit olvasok a Bibliát. I finally understand what I'm reading from the Bible. Hogy már alig vártam a következő tanulmányozásra héten, I couldn't wait for the next study. a következő istentiszteletet vasárnap, I couldn't wait for the next service on Sunday. illetve a következő angol Biblia beszélgetést Or the next English Bible talk a nemzetközi csoporttal csütörtökönként este. with our international group Thursday nights. Amen. Ezen kívül végtelenül bátorító volt, It was so very encouraging as well hogy mindenki a gyülekezetből mennyire befogadó és mennyire barátságos volt vele. that everybody in the congregation was really accepting and friendly with me. Egyébként most is azok vagyok, se tanulni. So that's awesome. Ez így ment egy ideig, So that went on for a while. egy csomót fejlődtem úgy tudásban, mint hitben. My understanding and my faith also grew. Egy nap Peti feltette nekem azt a kérdést, One day, Patrick put me the question. hogy mikor szeretnék megkeresztelkedni. So when would I like to be baptized? Ekkor kezdtem el nagyon komolyan gondolkodni. I actually started to thinking really seriously at that point. Szeretném-e az egész életemet Istenre bízni, illetve szeretnék-e tanítvány lenni? Do I really want to entrust my entire life to God? Do I really want to be a disciple of Jesus like that?
Erre a kérdésre most a válasz egyértelmű. The answer to this question now is obvious, De akkoriban ez egy nagyon nehéz kérdés volt, but at that point it was a very hard question. és egy pár álmatlan éjszaka volt az eredmény. And it resulted in a couple of nights barely sleeping. A keresztelő első időpontját emiatt egyszer el is halasztottuk. And even had to postpone the time of my baptism once because of this. Ez a pár extra nap alatt elgondolkodtam, illetve imádkoztam erről. During those couple extra days, I actually thought a lot and prayed a lot about this. Azon a vasárnapi istentiszteleten egy számomra nagyon kiemelkedő témáról, On that Sunday, it was a very relevant topic. A magvető példázatáról beszéltek. Matthew was preaching on the parable of the sower and the soils. Akkor értettem meg, That's when I understood hogy mi volt a probléma. what my problem was. Az én szívem a példázatnak megfelelően nem a jó termőföld volt, My heart wasn't the good soil in the story, hanem a kavicsos talaj. but the rocky soil. Isten igéjét én lelkesen tanultam és befogadtam, I studied the Word of God excitedly and zealously, and I took it in, de sosem foglalkoztam azzal, hogy ezt hagyjam éljen behatolni a szívembe. but I didn't completely let it really penetrate deeply into my heart. Most már tudtam, hogy miért kell imádkozzak és mire kell koncentráljak. At that point, I knew what I needed to pray for and what I needed to focus on. Ezt is tettem. So I did that. Hamar összeszedtem a szívemet, I really gathered up my heart, Amen. és ennek fényében rámertem bízni az életemet Istenre. and because of that, I actually was able to entrust my life to God. Így történt az, So this time happened, hogy rá 2 napra, but 2 days later, kedden, on a Tuesday, 2020. március 3-án tanítvány lettem. March 3rd, 2020, Egyúttal meg szeretném köszönni Petinek, Gábornak és Benninek, I really want to thank Kathy, Gabriel, and Benny, hogy folyamatosan türelmesen tanulmányozták és tanulmányozzák velem a Bibliát, that they patiently and regularly studied and still study the Bible with me, és az összes nagy kérdésemben mindig alapos válaszokat adtak. and they always gave me very thorough answers to my questions. Ugyanakkor nagyon hálás vagyok Didiért, Száráért és Jennyért, I'm very grateful also to Didi, Sarah, and Jenny, akik hamar bevontak egy csomó király tevékenységben, who very quickly involved me with some great, incredible activities, beleértve a Biblia beszélgetések, including our Bible discussions, ahol mindig nagyon jól éreztem magam, where I had always had a great time, illetve ahol egy pár külföldi tanítvánnyal is megismerkedhettem. where I also could meet some disciples from other congregations. Hálás vagyok Gyuriért, I'm so grateful for Judy, aki egy csomó zseniális dologról beszélt a vallásolatban a suliban, who always talk about incredible things at our faith classes in our school, és aki meghívott Budapesten az istentiszteletre. and who didn't give up but invited me even here in Budapest to a church service. És igazából hálás vagyok mindenkiért a gyülekezetből, And I'm very grateful for everybody in the congregation. végtelenül befogadóak, illetve bátorítóak voltatok és vagytok. You are incredibly accepting and encouraging to me and have been to me as well. És persze hálás vagyok Istenért, aki ezt mind lehetővé tette. And I'm of course grateful to God who worked through all this and made it so possible. Amen. Köszönöm a figyelmet! Thank you for your attention.